Kérhetik kapaszkodni, vagy nem nagyon belegondolni. Lássuk, mi van a falon túl. Sziasztok! Itt vagyunk a Kobuciban, ahol ma este 25 éves jubileumi koncertet ad a Hiperkarma. Teltház, legendás dalok, minden, ami kihagyhatatlan. Mi az az egy szó, ami eszetekbe jut a Hiperkarmáról? Család. Család. Jó. És mi az első Hiperkarma élményed? Először a Művészetek Völgyén voltunk Hiperkarmában. Az első apukám, amikor vitt minket a suliba. Én 6 éves voltam, ő meg kb. 12, és mindig ezt nyomtuk a kocsiba. Konyharegény album. Igen, a konyha. Sőt, a konyharegény a kedvenc számomra. Hú, hát ilyen szerintem 14 éves korunkban még ilyen ócskán ájúdozva hallgattuk, és nagyon tetszett nekünk a Hiperkarma. Sziasztok! Örülünk, hogy itt lehetünk a backstage-ben. Az első kérdésem, hogy mit jelent számotokra a 25 éves jubileum? Vártátok ezt a mérföldkövet, vagy csak egy újabb állomása a zenekarnak? Én úgy érzem, hogy mind a kettő. Amikor 25 éve ez az egész elkezdődött, és a zenekar megalakult, illetve az első lemez napvilágra került, akkor én nem gondoltam volna igazából, hogy 25 év múlva is téma lesz ez a lemez olyan szinten, hogy tényleg ennyire sikeres koncerteket tudunk adni, úgyhogy az első lemeznek a dalait játsszuk rá, és 25 év múlva is éneklik még azok, akik először hallották 2000-be, illetve sokszor már a gyerekeikkel együtt éneklik, úgyhogy ez egy generációs dolog. Ez úgy veszük, akkor ez egy negyed század. A mai nap elhangzik a teljes első albumanyaga, ugye? Tehát erre készültetek valahogyan specifikusan, fizikailag, lelkileg? Főleg elsősorban próbával és gyakorlással készültünk. Ahhoz képest egyébként nem túl sok számban, ami az első lemezen nincs rajta, és nem játsszuk, de azért 3-4-5 szám volt, amit azért föl kellett eleveníteni és kigyúrni frankóra. Azt gondolom, hogy sikerült, meg jó érzés volt nekünk is elővenni ezeket a nótákat. Sosem voltunk segik, az össze-vissza élet, a királyok síelők, az üres és az erdő. Azt hiszem ez az 5 dal az első lemeznek a 14 dala közül, amit már nagyon régen nem játszottunk ezek közül, amiket felsoroltam. Van olyan is, amit már évtizedek óta. Ha visszatekintetek az elmúlt 25 évre elnézést, akkor van-e valami, amit másként csinálnátok? Legyen szó dalszövegírásról, hangszerelésről, egyéni döntésekről. Hát talán azt a 20 év drogozást, azt, hogyha meg tudtam volna úszni, meg tudtam volna spórolni mondjuk, hogy a 10 évre le tudtam volna alkudni a sorssal, vagy Istennel, annak örültem volna, de hát 20 éves lett ez a tanulópénz. Ezen változtatnék, azt egy kicsit talán rövidre fognám azt az időszakot. Ez ugyanez érvényes a zenekarra is, mert hogy azok nem voltak könnyű időszakok nekünk se, így most azért sokkal jobban működik az egység. Tehát a Hiperkarma többször újjászületett. Voltak olyan pillanatok, amikor úgy éreztétek, hogy ez az utolsó koncert. Hogyan sikerült ezen túllépni? Mi tartotta össze a csapatot? Nekem volt olyan időszak az elmúlt 25 évben, a már említett szétesett időszakomban, amikor nem csak hogy azt gondoltam, hogy ez lehet az utolsó koncert, hanem azt is, hogy ez lehet az életem utolsó napja, mert előfordult elég sokszor, hogy éreztem azt, hogy most már érkezik a kaszás, és el fog engem vinni, és akkor még rátettem egy lapáttal. Úgyhogy az, hogy életben vagyok, az én tudom a legjobban, hogy egy isteni csoda. Itt szerintem az, amit Robi mond, hogy amikor ő érzett hasonlókat, ott nekünk is volt néha, hogy legalábbis én éreztem, hogy na, akkor
lemegy ez a koncert, és vajon lesz-e még, de rendszeresen utána tök jól ment tovább a dolog, tehát hogy valahogy megtalálta az erejét Robi is, mi is, és simán mentünk tovább, talán még erősebben is mostanra, meg abszolút látszik, hogy megérte, hosszú út volt, de teljesen működik így. Én 2023 elején kerültem be a zenekarba, úgyhogy én még ezt nem tapasztaltam, illetve hát lekopogom, hogy nem is fogjuk, remélem. Úgyhogy igen. Hogy vannak olyan dalok, amelyek igazából szinte ilyen generációs himnuszokká váltak. Viszont számotokra vannak olyan dalok, amiknek a jelentése, mondandója mást jelent most, mint amikor írtátok őket. Számomra a dalok mindig is olyanok voltak, mint hogyha naplót vezetnék, a dalszövegek mindig arról szóltak, ami abban az adott időszakban, amikor megírtam őket, éppen történtek velem. És hát elég sok változáson mentem keresztül. Nem vagyok alakváltó, de hogyha valaki megnéz rólam régi fotókat, ahogy alakult a személyiségem, a kinézetem is nagyon, nagyon sokat változott mindenféle szempontból. Így tehát egy régi dalt, ami mondjuk én teljesen bepörgött állapotban született, mondjuk teszem azt az Amondó című számot, azt már nem úgy énekelem el, hogy benne vagyok a sűrűjében, hanem mintha egy naplóbejegyzést olvasnék, és a naplóírást akármilyen formában, nem csak dalok formájában, tényleg szívből ajánlom mindenkinek, egy rálátást ad önmagadra, mint hogyha az életednek az egyik szereplője lennél, és így mondjuk eléneklem ezt az Amondó számot, akkor a 2003-as önmagamnak a naplóbejegyzését olvasom el, és ezzel olyan rálátást kapok arra, hogy hát honnan küzdöttem fel magam. Már mást jelent, mást érzek közben, miközben előadom, de ugyanolyan jó, hanem jobb sok esetben. A szövegeket abszolút a Robi írja, úgyhogy nyilván ez mi nem tudunk így hozzászólni. Nekem viszont olyan van, amit 25 év után értettem meg például. Nagyon jó példát tudok mondani, és tavaly itt a Kobuciba lőtted le a poént. Ugye a Mindenki függ című nótánkban elhangzik az, hogy kövér lányok kényeztetnek, sosem láttam náluk szebbet. Mire egyszer csak Robi mondja, hogy de igen, de hogy ott van, hogy vártam. És hogy az még a mondathoz tartozik, ugye nyilván a szövegekben ott van egy szünet, vagy tehát, hogy nem érződik, hogy az ott egybe. Tehát, hogy kövér lányok kényeztetnek, sosem láttam náluk szebbet, vártam. És már is, tehát, hogy 25 év után értettem meg, hogy mit is jelent ez a mondat valójában. Nekem meg inkább annyi, hogy én világéletem inkább zenecentrikus voltam, nem szöveg, és itt az elején, amikor én 16 óta vagyok a zenekarban, évekig a szövegekkel nem voltam tisztában. Tehát, hogy játszottuk, nagyon élveztem a dalokat, és így mindig egy-egy sor megragadt, egy aktuális élethelyzetben az úgy nagyon magamra ismertem, és akkor van még olyan, amit egyébként 2 hete figyeltem meg úgy igazán a szövegét, és ilyen annyira jól, tehát gyakorlatilag flasheltem rá egy órát, hogy úristen, ez milyen jó. Ez melyik volt? Nekem most ez hát a jó szerencsét most így az élethelyzetemben éppen az nagyon, de egyébként a falon túllal voltam úgy egy pár hónapja, hogy így direkt így tudatosan, na akkor nézzük meg, és ahogy így elképzeltem azokat a képeket, amiket Robi... De hogy tényleg az a kép, ahogy Robi megénekli, így hirtelen így értelmet nyert, és már nem csak az érzés van bennem, hogy egy jó kemény, élőben jó kemény rockdalt játszunk, hanem úgy tudom is, hogy mi van mögötte. Tehát, hogy nekem ez a szöveghez fordulás, vagy szövegfókusz, ez most kezd megjönni, úgyhogy és egy tök jó, szerintem egy jó irány, hogy ezt a Robi szövegein tudom megtapasztalni. Hát, mint mondtam, én 2023-ba kerültem a zenekarba, de azért eléggé figyeltem mindig a Hiperkarmának a pályafutását, mondjuk úgy 2000-től, vagy a 2000-es évek elejétől akkor figyeltem föl rá, és pontosan a szövegek miatt, tehát engem éppen azok fogtak meg a szövegek, főleg amikor a szövegnek és a zenének van egy ilyen nagyon jó összhangja, vagy egy olyan annyira illik a szöveg a zenére, vagy a zene a szövegre, az nekem mindig nagyon fontos volt. És egyébként az a varázslatos, amikor most, hogy elkezdtem ugye koncertezni a Hiperkarmával, hogy a közönség
betűről betűre, és nem egy-két ember, hanem az első, nem tudom, 10 sor, akiket én látok csak, nyilván még mögöttük is, meg hátul is valószínűleg vannak ilyen emberek, akik betűről betűre éneklik a számokat. A Robinak nem kevés szöveg van egy számba, nem mindent énekel lassan, tehát hogy valamit nagyon gyorsan énekel, és a közönség ezt megtanulta, és ennyi mindent jelent az embereknek a hiperkarma, úgyhogy hát igen, ez szerintem ez egy csoda. Nekem még egy gondolat, én a Kőbányai Zenei Stúdióba jártam, és ott volt egy olyan óránk, ahol kaptunk egy olyan feladatot, hogy 3 dalt vigyünk be, és mondjuk el, hogy ezt választottuk, megmutattuk a többieknek, és egyik osztálytársam az Amondót hozta. Mellettem ült egy másik osztálytársam, és amíg ment a zene, ő szóról szóra az egészet végigreppelte, és ugye azért abban tényleg nagyon pörgős, és vannak olyan részek, hogy így kvázi lehetetlen, és mindent tudott, és így a tanár így végig azt nézte, hogy van egy ilyen osztálytársam, és utána nem arról volt szó, hogy a srác, aki hozta, hogy mi, hanem így jött, hogy na akkor ezt te honnan tudod ennyire, és így tényleg nagyon durva, hogy dobos ráadásul, dobos lány, és nagyon durván, de egyébként tegnapi koncerten volt egy ilyen kis 6-7 éves forma kislány, az apukájának a nyakába, és az Amondótól kezdve az összes szöveget úgy mondta, így láttam, hogy tudja az egészet, tehát nem az vagy részleteket, hanem minden. Úgyhogy ez így kemény. Van olyan dal, amit nagyon szívesen játszotok élőben színpadon. És hogy ez melyik? Szerintem mindannyiunknak erre külön válaszaik lesznek. Én, amit nagyon szeretek élőben játszani, az mondjuk a dob megbasszus, különösen a gitárszólóját élvezem. A Rock and Roll 2010 szeretem, a falon túlt is nagyon jó játszani, jó kézre esik az akkord, a dallam is úgy lett kialakítva, a hajlítások. A baladák közül a Hiperkarma című számot szerettem nagyon énekelni, és a Jó szerencsét, és a Napsütötte részt. És még sorolhattam, de inkább átadom a szót. Azért nehéz, mert minden dal, én ezt úgy képzelem el, minthogyha vannak szülők, és van X gyerekük, és mindegyiket ugyanúgy szeretik, tehát hogy gyakorlatilag minden másért jó játszani, vagy éppen tényleg van egy nap rosszabb paszba, vagy akkor lehet, hogy jobban kötődsz egy balladához, de lehet, hogy föl vagy pörögve, akkor meg egy keményebb dalhoz, tehát ez inkább szerintem így megy. Nálam inkább olyan vagy mi az, amit annyira nem szeretek játszani, és közben a dalt szeretem, de játszani valamiért élőbe kicsit kényelmetlenebb, és ez lehet, hogy csak a saját technikai korlátom, de hogy így alapvetően... Akkor ezt megbeszéljük, elmondod melyik azok, és azokat nem fogjuk játszani. Egyébként ez a Fekete Péter, de közben meg imádom. Tehát, hogy igen, de nekem is van egy ilyen, ott a Fekete Péterben valahogy, mint hogy halkabban dobolnál. Vannak mert abban így direkt ilyen dinamikákat. Szerintem azt próbáljuk meg úgy, hogy rendben. De látod, most megkérdezted ezt, és akkor így nekünk is tök jó, hogy akkor de közben meg szeretem a dal, csak de hogy a többi dal meg olyan, hogy mindegyiket szívesen játszom, sőt, bármilyen koncert van, megláttam a setlistet, és de jó játszunk. Majdnem felsoroltátok az összeset, amit én is szeretek, de még nem teljesen, mert mondjuk a dob meg basszus, meg a Rock and Roll 2000 az nekem is nagyon-nagyon közel áll a szívemhez. A Rock and Roll 2000 azért, mert az volt az első hiperkarma szám, amiben beleszerettem, és egy válogatás kazettára fölvettem magamnak még annak idején. A dob meg basszus azért, mert benne van a Szakmámat címében a számnak. Egyébként nagyon jó annak a groove-ja, annak a dalnak. Nagyon szeretem még a Felejtőt, az Amondót is nagyon szeretem, a Lidokain is a nagy kedvencem. Nem is tudom, hozd ide a setlistet, és felolvasom az egészet.
Hát nem tudom, mit fűzhetnék hozzá, nem inkább csak olyan kevésbé élvezetes nótákat tudok mondani, de példákat nem is hoznék, mert attól tök profi, hogyha ezt nem látja senki más rajtam kívül. Köszönjük, hogy itt lehetünk ma a Hiperkarma koncerten, és kövessétek a Alternatívot még több kulturális tartalomért.